2011. szeptember, ébredés a Kisláva-tó partján. Tegnap sötétedés után érkeztem le ide, úgyhogy fejlámpával világítottam. Szerencsére elég sok jelzés, tehát turista jel ki volt rakva, úgyhogy csak 2-3 alkalommal történt, hogy egy 3-4 méterrel tértem le a legjobban kitaposott ösvénytől. És hát itt a nagy sötétben itt vertem sátrat. Mondjuk persze, hogyha megnéztem volna a korábbi videóimat, meg a fényképeket, akkor emlékezhettem volna, hogy itt a két tó között van egy lapályos terület, és lehet, hogy jobb lett volna, hát nem tudom. Minden esetre kicsit szellős volt az idő, az éjszaka, ennek ellenére a sátor külső felszíne az igencsak harmadcseppes, délkicsapódást azt nem láttam, és hát minden esetre most készülök a reggelinek. Bocsánat, itt azért hát, talán minimális. Reggel +3 fok volt a hőmérséklet a sátor belső területén. Amint felkelt a nap, nagyon gyorsan felmelegedett a sátor belső területe, illetve tulajdonképpen most is csak 2 réteg van rajtam. És hát ott előttem a völgy. Ez nagy valószínűséggel az Aranyos Beszterce völgye, illetve ennek megfelelően a Ovcsinák, illetve esetleg talán az már ott a Szuhát-hegység. Hogy a GPS-re rátekintve, hát előttem van valahol a Béla leágazás, meg a Lálatorok. És akkor ez pedig itt az Ünököl. Az az érdekesség, hogy Frankfurtnál az egyik megközelítési eljárás, illetve egy intersection az ékezet nélkül Unokónak van írva. Nem tudom, hogy kapcsolatban van az Ünökölvel, vagy csak véletlenül egybeesés. Csillagfényes éjszakában aludtam el, aminek kicsit örültem, mert amikor elindultam, tehát a Kuratelnél ott már felhők voltak, illetve nem csak sima párlányfelhők vagy kumuluszok, hanem hát azért volt ilyen szürkés színezete is. Hát reménykedtem, nem kapok esőt, eddig nem jött. A mai tervem az még bizonytalan, majd megnézem, hogy milyen messze van az ember csúcs. Ha 5 kilométernél nincs messzebb, akkor oda megyek. Ha messzebb van, akkor viszont a Lála csúcs, illetve a Vörös csúcs és visszatérés ide a Kisláva-tóhoz, ez a tervem.